A marcipánból már nagyon régóta készítenek édességeket és különböző desszerteket. Egy nagyon érdekes alapanyag, ugyanis rendkívül jól formálható, de hogy miket készítenek a mai nap belőle és mik az aktuális trendek, erről fogunk most beszélgetni. Károly, a marcipán már az ókorban is ismert édesség volt. Mit lehet tudni a múltjáról, illetve változott-e valamit az évek alatt? Tulajdonképpen a receptúra nem változott a régi idők óta, csak a technológián történt némi finomhangolás. Régen egy üsben összetörték a mandulát, jelenleg egy automatizált gépen készítik a marcipánt. Én úgy tudom, hogy maga a marcipán nagyon hosszú ideig eláll és sokáig fogyasztható. Tulajdonképpen miből is tevődik össze? A marcipán 2 fő alapanyagból tevődik össze, mandulából és cukorból. A mandulából is megkülönböztetünk édes és keserű mandulát. A keserű mandula adja a marcipán jellegzetes illatát és zamatát. Mivel a termék nagymértékben tartalmaz cukrot, ezért akár 1 évig is megőrzi minőségét. Ez alapján, a receptúra alapján egészen könnyűnek tűnik a marcipánnal való munka, de ha jól gondolom, azért fontos a szakember kérdése. Manapság a marcipánt nem üstben készítik, hanem automatizált gépekkel, de ilyenkor is szükséges egy szakember felügyelete, mert a végső nedvességbeállítást azt ő tudja elkészíteni. Például egy karamellkrémnél is, hogy megfelelő ízű legyen a töltelék, egy cukrász tudja, hogy meddig kell a cukrot felhevíteni. Dóri, tulajdonképpen minden a marcipán esetében most már gépekkel készül? Általában azokat a termékeket, amiből nagyobb mennyiségben készítenek, azokat gépesítik, tehát ott azért jelen van már a technológia, viszont nagyon sok minden készül még továbbra is kézzel. Ilyenek például a marcipánrózsák, a marcipánfigurák és egyes desszertek is. Nem is gondoltam volna, hogy a marcipánfigurák is kézzel készülnek, de hát akkor mennyi időt vehetnek ezek igénybe? Sokan meglepődnek a válaszomon, mert egy marcipánfigura elkészítése akár 3-5 napot is igénybe vehet. És ennek az az oka, hogy meg kell várni, hogy a marcipán építhető legyen. Ezért első nap elkészül egy figurának a teste, második nap tudják csak ráhelyezni a végtagokat, és harmadik nap kapja meg a fejét. Illetve ezután következik még a festés-díszítés, ami szintén kézzel történik. Mivel talán a leginkább karakteresek a marcipánfigurák, ezért őket ismerik a legjobban az emberek, de mi más készíthető még marcipánból? Marcipánból rengetegféle édességet lehet készíteni. Egyrészt felhasználja a cukrászipar, ugye tortákban is lehet rétegzésként vagy burkolásként, másrészt pedig az édesipar is különböző csokoládéval mártott desszerteket, finomságokat készítenek belőle. Vannak már olyan múzeumok is, ahol ilyen marcipán szobrokat lehet megcsodálni, Michael Jacksontól elkezdve Diana hercegnőn keresztül egészen Süsü a sárkányig.